Sziasztok! Amikor már sokadjára telepít az ember Windows-t, felmerül benne a kérdés, hogy nem lehetne egyszerűsíteni, hogy kérdések nélkül települjön fel adott gépre. Találtam egy videót, ami egy olyan weboldalt mutat be, ahol előre beállíthatjuk, hogy hogyan települjön fel a Windows, esetünkben a Windows 11. Az oldal nevét most nem fogom felolvasni, láthatjátok, hogy kell beírni. Az oldalon elég sok testre szabási lehetőség van, ugye Windows 10 és 11 telepítő köz van kitalálva. Ha már Windowsról beszélünk, a keysfan.com oldal olcsón kínál Windows kulcsokat, Windows 10, 11 vagy akár szerververziókhoz is. Ráadásul miután kosárba tettétek, rányomtok az Apply Discount Code gombra, és beírjátok a DT50 kuponkódot, további 50% kedvezményt kaptok hozzá. Az oldal kínálatában nem csak Windows, hanem más programok, valamint játékok is szerepelnek, érdemes körülnézni. Pénzvisszafizetési garanciát vállalnak, valamint probléma esetén 24 órás support áll rendelkezésre. Link a videó alatt. Kezdjük a megjelenítési nyelvvel, majd régió, billentyűzetkiosztás. Processzor architektúránál Windows 11 esetén csak 64 bites jöhet szóba, ARM esetén ARM-et kell ugye bárki választani. Régi gépek esetén szükséges a TPM, Secure Boot és hasonló ellenőrzésektől eltekinteni. Szükség esetén engedélyezhetjük az internet nélküli telepítést, de ha ezt csak helyi fiók létrehozása miatt tennénk, akkor lejjebb lesz erre lehetőség, így én ezt nem pipálom be. Amiket itt állítunk, azok egy része parancsor vagy PowerShell ablakban futnak le, ezen pipa ezeket rejti el, én ezt most nem fogom elrejteni. Számítógép nevet is adhatunk meg, Compact OS funkció helyett takarít meg a lemezen, bizonyos fájlokat tömörítve tárol, így a rendszer. Hagyom, hogy a Windows döntse el, hogy szeretné ezt a funkciót használni. Időzóna beállítás szintén Windowsra hagyom, na és most érünk egy kényes részhez, ugyanis itt kapcsolom be a veszélyes funkciót. Értem ez alatt azt, hogy a telepítő törölje le a lemez tartalmát, és ne kérdezzen rá, hogy hogyan particionálja. Wipe szócskát kell megjegyezni, mert ez jelenti a lemez törlését. Nem javasolt tehát ezt bekapcsolni, én csupán ezen videó kedvéért teszem. Még a pendrive-ot is fel fogom címkézni, hogy veszélyes. Ha nagyon régi a gépünk, akkor valószínűleg MBR partíciós tábla kell nekünk, esetemben viszont tudom, hogy a célszámítógépen támogatja az UEFI-t, így GPT-t hagyom. Itt vannak más lehetőségek is a particionálásra, de azokkal most nem foglalkozom. Kiadásnál jó lesz nekem az első lehetőség. Pro verziót kérek, nem fog a telepítő kulcsot kérni, arra majd telepítés után lesz lehetőségünk. Létrehozhatunk előre helyi felhasználókat, jelszót is állíthatunk be. Annyi hibája van ennek, hogy olvasható a jelszó, miközben írjuk be, sajnos. Tehát ezt tartsátok szem előtt, ha akartok előre jelszót beírni. Én csak egy darab felhasználó nevű felhasználót akarok rendszergazda jogosultsággal. Ha mégis jelszót akarunk megadni, akkor az pipát berakjuk, akkor a végén az XML fájlba ugye kódolva lesz csak olvasható a jelszó, ugye pontosabban nem lesz olvasható emiatt. A jelszó sosem jár le, 10 sikertelen belépés után zárolja a fiókot, de 10 perc után feloldódik. Fájlkezelőben beállítottam, hogy mutassa a fájlnév kiterjesztéseket, a tárcán csak ikonként szerepeljen a kereső, letiltom a widgeteket, balra rendezem a tárca tartalmát, valamint az összes ikon jelenjen meg a tárca jobb oldalán az óra mellett. Windows 11-ben nem feltétlenül azonnal fognak megjelenni az ikonok, hanem bizonyos időközönként szépen kapcsolgatja be egy ütemzett feladat. Jó pár dolgot lehet még állítani, itt én még az Edge első indításos varázslóját tiltom le, bekapcsolok pár asztalikont, így végeztem is.
Az alján vannak ilyen gombok, Bookmark Selection gombbal kap egy egyedi linket az, amiket beállítottunk eddig. Így elrakhatjuk könnyező közé, hogyha beszeretnénk hozni ezeket a beállításokat, akkor ezt könnyedén megtehetjük. Nem kell végigzongorázni a beállításokat. A végén letöltöm az XML fájlt, és ezt a fájlt kell a telepítő fájlok mellé másolni. Mindjárt mutatom, hogy hogyan is. Ugye, ha előkészítünk egy pendrive-ot a Windowsnak az eszközével, amit a Windows 11 letöltő oldalán a telepítési adathordozó létrehozása szekciónál töltünk le. Ugye ez a Media Creation Tool nevezetű alkalmazás. A megfelelő résznél kiválasztjuk az USB flash meghajtót, csatlakoztatom a pendrive-ot és frissítem a meghajtók listáját, szükség esetén kiválasztom a megfelelőt, majd tovább. Ha végzett, a letöltött XML fájlt átmásoljuk a pendrive-ra, a setup mellé, biztos, ami biztos, rakok rá címkét is, veszélyfelirattal, nehogy véletlenül összekeverjen más pendrive-okkal, az egy kicsit kellemetlen lenne. Jó, akkor ezen a gépen pedig tesztelem is. Újraindítom, előhívom a boot menüt, és bootolok róla. Törlésre és újra telepítésre lett ez a gép ítélve. Amint látható, a telepítő elindulásával már meg is jelenik egy parancsor, lépked a címekkel, keresi a lemezeket, és már törölte is a talált meghajtó tartalmát, telepítés pedig elindult. Csak ki kell várni, hogy végezzen vele. Nem kérdez semmit, csak írkálja a szokásos szövegeket. Időnként parancsor és a PowerShell ablak jelenik meg, ugye abban futnak bizonyos parancsok, amiket ugye külön beállítottunk. Az első indulás után kicsit várva még végrehajtódik pár script, és voilà, start menü bal oldalon elhelyezve, keresőnek csak ikonja látható, asztalon a kiválasztott rendszerikonok, tálca jobb oldalán pedig megjelent az áthozott felhő ikon, ami eddig rejtve volt. Na, így lehet veszélyes Windows telepítőt készíteni. Javaslom a particionálás részt interaktívra állítani, hogy kicsit szelidebb legyen ez az eszköz. A videó természetesen arról is akar szólni, hogy lássátok, hogy léteznek ingyenes eszközök, amelyek a saját magatoknak valamilyen szinten testre szabhatjátok a Windows 10-es vagy 11-es telepítőket. Remélem tetszett, hasznos volt, ha igen, ne felejtsétek el lájkolni és iratkozzatok fel. Köszönöm, sziasztok!